ki vagy? Kicsit ijesztő, nem? Nem tudom. Te ki vagy? Üdvözletem! Az én nevem Richard. Azt szeretném mondani, hogy légy szíves, öljétek meg mindazt a sok embert, aki ebben a Hunger Games arénában van. Hát jó, de mit kapunk cserébe? Majd meglátjátok. Miki, elfogadjuk? Fogadjuk. Jó. Elfogadjuk. Tökéletes. Gyere menjünk. Ez egy kicsit bival volt. Igen. Akkor ha mind a 10 embert meg akarjuk ölni, akkor... Először is jobb felszerelést kéne találni. Igen, Mert ez nagyon szerintem nem lesz. Nem tudom, hogy hogyan kerül hozzám disznó, de... megint itt van. Mit akar? Megöltetek már egy ember? Nem! Még keresjük. Nem, de üdít az ember, nem? Követ minket. Ó, te csesz. Mondtam. Bosisa! Ez jól jött. Na, ez felszerelés egyetlen jobb lenne. És végre úgy láttam, hogy ez az őrült is lehet átvenni, nem? Gyere, Gyere fel a löketeim. már csak 9-en vannak. Biztos megölik egymást az emberek. Nem értem, hogy miért csinálják. Te érted? Minek kell egymást megölni? Nem baj. Gyere, Bence. Mi az? Erre, ja, erre. Nem, megy. Ott egy lázikó, meg itt is van egy. Most is Most nem találtam ebbe a lázikóba. Sok dolgokat. Szép a szetted. Pont egy sisak van nálam. Ó, itt van még egy cseszt. Fakard és alma. Az almát viszont meg szeretem. Na, jössz? Erre. Itt vagy. menjünk megkeressük ezt a különbséget. Az egyik itt van! Segíts! Öljek meg! Szép volt neki! Né! Milyen cuccai voltak? Ide adod a skardot, létszi! Van még egy vaskod. Ez az! Láttál. Szóljunk vele. Egy. Ez jó! Kell egy eset, hogy így, végül. Ó, ez nagyon jó! Ez nem kell az ingyen. Már csak 8 ember maradt! Ez nagyon jó, nem? Gyere. Menjünk. Végre van vaskardunk is. Ez volt a legfontosabb, nem? Igen. Gyere. Hosszunk át a vizet. És kakarddal. Öltük meg. Igen. Vakarddal. Az nagyon durva. Vakarddal a vaskardos. Vaskardos. Hát ketten voltunk. Őnek hát nem tudott szavízni senkivel, azt hittem, hogy menünk. Mi megszaviztunk, mert okosak vagyunk. Az okos. Arena 4-be hol vagytok? Nem mondjuk el neki. Mert szerintem akkor az ember nem, az ember, aki találkoztunk, az nem lenne velünk olyan kegyes, hogy megmondtuk neki. Hát akkor... 5-en vagyunk a játékosok bent! Hallotják. Oh-oh. Itt jövök. Te nem jössz? Ó, de elakul a képen. Várj egy kicsit. Felveszem az kettőst. Jó. Itt vagyok. Gyere, menjünk. Na, már sokkal jobb. Már vannak FPS-ek. És nincs alak. Nem mondjuk meg neki, ugye? Az a csesztét, ez a csesztét. Hát
volt semmi. Abban mi volt? Hajam volt. A lényegben semmi, csak egy fakad. Az én vaskardom tör. Semmi. Nekem nincsen. Ide az nagyon szoktak lenni. És ezt is van is. Ó! Csak haja volt benne, nem volt. Felesleges volt. Menjünk át a hídon. Hú, Látok egy chestet, az van. te nem vagy már, te nem fázol egy kicsit? Én nem fázol. Gyere, Bence! Mi van? Nézd bele, mi van. Wow! Egyik jó. Ez jó volt, nem? Gyere, menjünk. Jaj, nem tudom, hogy... Úgy megijedtem, amikor mondtad, hogy hallod, Bence, gyere, azt hittem, hogy egy embert találtál. Szerencsére azzal az emberrel, aki megbízott minket, mert jó ideje nem találkoztunk, ugye? Igen. Úszunk! Hárman vagyunk! Egy ember van, és utána meg kell ölnünk egymást. Ah, ez nagyon rossz dolog, nem? Nincs is még jó cuccunk. Igen, és bének vagyunk. Hú, én félek. Rákos Én is. bárhonnan leijasztott minket egy skeleton, vagy bármi. Gyere, talán itt van a spál. Erre. Nem, itt van az üvegbúra széle. Valahogy be kéne találni. Rég nem találkoztunk azzal a kis... Hogy is hívják a ma... El is felejtettem a nevét. Matyi, nem is. Gyere. Gyere. Menjünk egyre beljebb, hogy rájöjjünk, hogy hol van a spell. Spawn. Egyre közelebb tudunk. Jössz, Miki? Én lejöttem egy dolgból. Itt van egy nagy fa. Meg egy ilyen... Itt vagyok, látod? Ja, nem te vagy. Rossz? Mindjárt megyek, megkeresek. Hol vagy? Itt, ahol Csesztek újra töltve! Aranymelvert. Ilyen melvert nem lehet. Nem tudom. Ez igen. Ó, nagyon jó! Egy jó melvert. És itt van még egy dupla chest, amiben még lehetnek jó dolgok. Kaja. Niki, majd találkozunk, oké? Valamikor, valahol. Eltörtem a lábam, Niki. Alig maradt. Au. te is Gyémánt! Találtam egy gyémántot, Niki. És itt van a kezemben, és megfoghattam. Nem tudok semmit. Olyan, mint a Slenderman, akkor ezt belennék. Nélküled rossz.